Elmondtad, hogy megszereztük a dobozt. A híres doboz? Hogy? Itt az angol. Ja, persze. Jaj, túl gyorsan jössz, Anna, nem tud követni a zoom. Hozd ide a labdát, Anna, hozd ide a labdát. Igen. Kis memóriájába belefér? Igen. Nem térítette el a zsepi. Jaj, elfelejtettem követni a zoommal. Az a baj, hogy visszafelé túl gyorsan És jön. beledumálsz a felvételen. Jó, ezt majd lekeverjük. Majd valami kellemesen csinál a zenét. Vagy Guns N' Azt ne vedd fel a cipőmet, jó? Roses. Nagyon ügyesen visszahoztad a napot. Vittem magam egy... Figyelj, még tedd bele ide a szatyorba. Tedd bele a szatyorba a labdát.